Gyerekkoromban az apám filozófiája az volt: tedd, amit mondok, ne azt, amit teszek. Mikor apa lettem, megfogadtam, hogy én majd jobban csinálom. Az én filozófiám: tedd, amit mondok, ne azt, amit titokban teszek. De szarkönyv. Tudod én, hogy vagyok a szarkönyvekkel? Megvárom, míg szarfilm lesz belőle. Sajnos nekem muszáj elolvasnom, a hülye könyvklubba kell. Ha hülye, minek jársz oda? Mert jól hangzik, hogy oda járok. Hé, Mike, kicsim! És szóltam a nagyinak, hogy vasárnap vele leszel. Betty nagyinak. Nem akarok vele lenni. Öreg és fura szaga van. Hé, a nagymamád, világos? És nem lesz örökké velünk. Tudom. Addig legyek vele, míg lehet. Én arra gondoltam, hogy már nem sokáig kell vele bajlódnod. De ez is igaz. Szia, anya! Szia, cica! Szia, apa! Milyen napod volt? Egész jó. Ennek örülök. Milyen napod volt? Milyen napom volt? Mi a csoda történhetett? Kivel? Hillarivel meglepően... Kedves? Pontosan. Mi baja van? Miért kell, hogy baja legyen? Hát, ha megváltozott, és a rémes, önző kamaszéveknek vége. Aha, így áll még egy pohár bort. Szerintem addig élvezzük, amíg tart. Azt hiszed, békésen végignézem, hogy ilyen boldog és nyugodt? Tudd meg, én nem ilyen apa vagyok. Itt valami nem stimmel. Hát, már jó ideje járnak tél. Lehet, hogy szerelmes. Nem lettem nyugodtabb. Szia, apa! Ne sziázz itt nekem. Térjünk mindjárt a lényegre. Mit akarsz tőlem, há? Új ruhát? Vagy tetováltatnád magad? Piercinget szeretnél? Amíg ebben a házban élsz, csak olyan lyukak lehetnek rajtad, amikkel együtt születtél. Na ne már, bökk ki végre, mi az? Semmit se akarok tőled. Komolyan? Akkor... szerelmes vagy tébe? Jaj, apa, ugyan! Kenny, tudod, miért nem vagyok népszerű? Mert fura vagy és pattanásos. Emiatt te nem vagy népszerű. Az én bajom az, hogy csak kevesen ismernek. De ez most megváltozik, mert van egy figyelemfelkeltő tervem. De ugye ebben a tervben most nem lesz bomba. Az egy vicc volt, amit nem értettetek. De az iskolapszichológussal mindent elrendeztünk. Szerepelni akarok az iskolai darabban. Annie elő a Mordeit, ismered? Az a Broadway musical, amit Irving Berlin és Ethel Merman írt, 46-ban Tony díjat kapott. Ó, Istenem! Remek mű! Hát, mintha már hallottam volna róla. Na, jelentkeztem Buffalo Bill szerepére. Meg is fogom kapni. Ha meglátnak majd a színpadon énekelni és táncolni, kiderül majd, mekkora király vagyok. Szerintem tök király, de vajon mások szerint is? Az iskolai színjátszókörben elég sok meleg srác van. Te is? Nem! Miért kérdi ezt mindenki? Amúgy meg pontosan ezért csinálom. Ez abszolút megnöveli majd az esélyeimet a csajoknál. Én leszek az egyetlen nem meleg a darabban. Nekem is jelentkezni kéne, hogy én is beújítsak egy csajt. És képzeld, volt pofája azt mondani, hogy azért történt, mert nem végzem rendesen a munkámat. Mintha lenne bármi fogalma a munkámról. Oké, bólogass és hümmögj megértően. Nézz úgy rá, mintha nagyon érdekelne, amit mond. Hamar túl leszel rajta. Hé, lehet, hogy már vége is van. Esküszöm, a legszívesebben otthagynám a fenébe az egész rendelőt. Inkább hagyjuk a munkát. Tudod, mit tenne jót? Egy masszázs. Jaj, édesem, egész nap dolgoztam, nincs kedvem megmasszírozni. Kezdhetnéd a hátammal, aztán szépen áttérnél előre. Ja. A hátad kész, fordulj meg. Ez egész jó volt. Az eltelt évek alatt sokat tanult tőlem. Ez kellett most nekem. Te vagy a legjobb. Király vagyok. Mindig is tudtam, hogy csináljak a hisztis banyából. Doromboló. Kis cicát.
Tudom, miért olyan kedves mostanában Hillary, mert szexelnek. Házi háború. Miből gondolod, hogy lefeküdtek? Gondolj csak bele, ez megmagyarázná, mitől olyan vidám és barátságos mostanában velünk. Hagyd inkább, ne keltsd fel az alvó oroszlánt. Valaki már felkeltett valamit? Nyugi, szerintem még nem jutott el odáig. Honnan tudod? Minden este megvizsgálom, miután hazajön. Most komolyan, megmondtam neki, ha szexuális életet akar élni, nyugodtan megbeszélheti velem. Remek, nagyszerű, szabad utat adtál neki, hogy azt csináljon, amit akar. Köss egy hordó sört a hátára, és engedd szabadon a koleszban. Szevasz! Szia, apa! Mit csinálsz? Sütit sütök neked. Tényleg? Miért sütsz nekem? Hát csak úgy. Gondoltam, örülni fogsz. Örülni? Eddig soha se csináltál nekem semmit. Ez igaz. Egyszer mindent el kell kezdeni. Ez nem olyan biztos. Csak azért, mert eddig nem csináltál valamit, nem kell elkezdeni. Az a lényeg, mennyire megnyerő! Aha, engem nem nyertél meg. El kell adnod magad. Buffalo Bill ráront a közönségre. Na még egyszer. Az a lényeg, mennyire megnyerő! A lényeg, hogy én legyek a nyerő! Semmi más nem okoz így boldogságot, mint... Oké, szünet, hölgyeim! Apa, mit akarsz? Kérdeznem kell tőled valamit. Mit tudsz a nővéred intim szférájáról? Hogy lettem-e már fürödni? Nem, hanem... Tudod-e, hogy mennyire aktív, érted? Na hát, annyit tudok, hogy kosarazik, meg teniszezik. Minek is vesződöm veled? Hé, Mike! Mike! Figyelj! Információ kellene a nővéredről. És mit kapok cserébe? Tán nem kell a nagyival lennem? Nem mondom el a barátaidnak, hogy sírtál a Kémkölykök 2 végén. Jó, mit akarsz tudni? Mit szokott Hillary és Tay csinálni, mikor nem vagyok itthon? Lötyögnek. A szobájában? Zárt ajtó mögött? Nem feküdtek még le, ha ezt akarod tudni. De, hogy nem ezt kérdeztem. Csak arra voltam kíváncsi, hogy honnan tudod, hogy nem szexelnek. Apa, hallgatózni szoktam. Az ajtónál, mikor telefonál. Folyton hallgatózom. Nem helyes mások után szaglászni. Nyugalom, amennyire én tudom, az egyetlen barátnője, aki már nem szűz, Marcy. Marcy? Az a vakegér, aki alig szól. Ja, Te jó ég, olyan fiatal. Elképesztő. Hé, nem az én lányom. Kit érdekel? Nagyszerű hírem van. Hillary még mindig szűz. Jó tudni, beleírom a családi hírlevélbe. Ez az ügy tök kikészített. Jól jönne most egy masszázs. Egész nap dolgoztam, most nincs kedvem téged masszírozgatni. Nem, én másfajta masszázsra Tudom, mire gondoltál. Viki! Viki! Mi van? Mi az? Hova lett a cuccunk? A cuccunk? Mióta van itthon cucc? Tudod? Nem úgy volt, hogy felelősen viselkedünk és megszabadulsz a fűtől? Megszabadulok tőle spanglinként. Még mindig szépsz? Nem igazán. Mióta tart a dolog? Nem régóta. Milyen gyakran csinálod? Nem gyakran. És ami a lényeg, miért csinálod nélkülem? Nem igazán. Ez nem volt jó válasz. Nem fogom. Szóval te titokban nélkülem szépsz. Mondd, miért csinálod? Ha tényleg tudni akarod, cica, én tudod, csak azért, mert beszívva nem igazán vagy jó fej. Hogy érted?
Gázosan viselkedsz. Gázosan? Miért? Hogy fogalmazhatnék finoman? Nem is tudom. Szünet nélkül jártatod a szádat, mint egy idióta. Ez nevetséges. Valóban? Hé, kóstoltátok már a sushit? A Price-ból van. Ettetek már a csirke barbecue-jukból? Beszarás volt, csép. Már csak rendeltünk volna. Ide repülhetne a sült galamba szánba. Hülyeségeket beszélsz össze-vissza. Édes vagyok beszívva. Roppant szórakoztató. Most már tudom, mitől olyan kedves és barátságos velünk Hillary. Mert elszívta a cuccunkat. Gondolod? Aha, de mondok én valamit, ezt nem fogja csak úgy megúszni. Nem nézem tétlenül, hogy a gyerekeim drogoznak. Miért mit csinálhatnánk? Azt mondjuk neki, hogy ne szívja az apja füvét. Igaz. Füvező szülőknek a gyerekei is füveznek. Le kell vonni a tanulságot. Nem kell gyerek. Ne feledd, nem a szüleink vagyunk. Jó. Jó fejek vagyunk, megértjük. Jó. Elmondjuk, hogy a marihuána ártalmas, mert kemény drogokhoz vezet. Jó. És ha rá tudjuk venni, hogy adja vissza a cuccot, az is tök jó lenne. Miről beszéltek? Én nem szoktam füvet szívni. Na persze, tinédzserek nem szoktak füvezni. Én nem. Jaj, ne már. Én nem élek vele, és a barátaim sem. Igen? És mi van Marcival? Há? Úgy hallom, ő mindenben benne van. Ezt meg honnan veszed? Ne izgulj, biztos forrásból. Rendben, felőlem azt hisztek, amit akartok, de én nem csinálom. Ugyan, Hillary, nekünk nyugodtan elmondhatod. Elmondtam, elképesztőek vagytok. Figyelj, ezzel csak megnehezíted a dolgodat. Mit akartok tőlem? Az igazat! Egész biztosan tudjuk, hogy füvezni szoktál. De nem szoktam! Azt hiszed, hülye vagyok? Elloptad a fiókomból. Jól van. Tényleg hülye vagyok. Minek kell neked a fű? Rajta mondd el neki. Jól van. Figyelj, nem akartam elmondani, de a nagymamád beteg. Az ő orvosi marihuánája volt. Jézusom, ez borzasztó. Igen. Várj, és Betty nagyi vagy Rozáli nagyi beteg? Betty nagyi. De ne mondd el a nagyinak, hogy tudod, rendben? Ő egy nagyon büszke asszony, nem akarja, hogy bárki tudja, hogy beteg. Szóval rákos? Nem, azt nem mondtam. Akkor miről van szó? Mi baja van? Rajta mondd csak el neki. Hát, migrénes fejfájás. De migrénre nem írnak fel marihuánát. Aj, mi van, hirtelen orvos lett belőled, há? Ez a fajta migrénes fejfájás, ezt egy glaukóma okozza. Oké? De nem érdekes, hogy micsoda, nem akarja, hogy te vagy bárki más tudjon róla. Érted? Légy szíves. Hillary, léci, add vissza a marihuánát. Gondolj Betty nagyi fájdalmaira. Nem már. Ennyire hülyének nézel. Tudom, hogy a te cuccod volt. Nem elég, hogy hazudozol, még álszent is vagy. Ha, hallod ezt? Biztos a drog beszél belőle. Utoljára mondom, esküszöm, hogy nem füvezek! Ha nem szoktál szívni, akkor miért vagy olyan barátságos mostanában? Azért, mert nagyon igyekszem! Elképesztőek vagytok! Azt hiszitek, csak beszívva lehetek barátságos meg kedves? Csesszétek meg! Aha! Ez az a Hillary, akit ismerünk. Akkor hiszel neki? Nem tudom. Fogalmam sincs. Hillary vagy nagyon jó gyerek, vagy nagyon jól hazudik. Sziasztok, bringázni mentem, majd jövök. Jól van, kicsim. Legalább miatta nem kell aggódnunk. Hello, öreg. Figyelj, kéne egy kis gyom. Ha nem Hillary vette el a cuccot, és nem is Mike, akkor csak Larry lehetett. Larry, gondolod? Más nem lehetett. Csá, jó hírem van! Én lettem Buffalo Bill, az Eni elő a mordájtban! Ó, kicsim, ez nagyszerű. Nagyon büszkék vagyunk rád. Rögtön neki is állok a szövegtanulásnak. Egek! Nagyon állat mi!
Egész biztos nem Larry volt. Mike! Mit keresel itt? Anyád azt mondta, hogy csak vasárnap kell találkoznom veled. Csak tudni akartam, hogy érzed magad. Akkor ne ácsorog itt az ajtóban, mint egy vadidegen. Gyere be, főzök valami finomat. Mit kérsz? Raviolit vagy lazanyát? Jaj, kösz nagy, ide nem kérek. Miattam nem kell bajlódnod, inkább pihenj. De édes vagy. Ó, és ez a tied. Apa küldi neked. Szeretlek nagyon. Opera szaríró. Ennyi papírt elhasználni erre, szerencsétlen esőerdők. Szia, drágám! Hogy van a kedvenc lányom? Ödv. Nem mindegy. Most átmegyek Brendáékhoz, és el kéne egy fuvar haza. Értem, és mikorra kell érted mennem? Úgy körülbelül... 11-re. Értem. Az alvó oroszlán felébredt? Figyelj, még mindig nem értem, hanem a gyerekek voltak, és nem is te. Akkor mi a fene lett vele? Dév szívem, nem lehet, hogy elszívtad és elfelejtetted? Te is tudod, milyen feledékeny vagy. Sziasztok! Szia, milyen volt a koncert? Vadállati! Anya, hol van? A francba. Talán tényleg én szívtam el. Szóval előfordulhat. Kinyúvadok. Hihetetlen, hogy te leszel Buffalo Bill. Tudom, látod, működik a tervem. Ma Eni elő a mordájt. Holnap Eni le a butyival. Hé, Kenny, mutatok valamit, ha nem beszélsz róla, jó? Muti a tiéd, mutatom az enyém. Rendben. Egek, ez marihuána. Csigavér öreg! Te nem figyeltél osztályfőnöki órán? A fű keményebb drogokhoz vezet. Nyugi, nem én fogom elszívni. De a színjátszókörös csajok tuti szívesen elszívnek. Először kipróbálják a füvet, azután kipróbálják ezt itt. És honnan szedted? Lenyúltam a nővérem fiókjából. A fiókomba tettem, ez tuti. Nem szívtam el mindet. Megtehettem volna, az igaz. Az meg lehet. Ha Larrynek nincs glaukóma okozta migrénje, akkor nagyon nagy bajban van. Hello! Szia! Milyen estéd volt? Ó, te jó ég! Állati jó volt a mai könyvklub. Tényleg? Igen, könyvekről nem sokat beszéltünk, viszont Barbara marha jó takót csinált. Tök jó zenekarnév lenne, marha jó takó. Van még itt a jégkrém? Megtaláltad a cuccom, mi? Nem a te cuccod, a mi cuccunk! Hé, add csak vissza szépen! Hé! De tényleg lehúztad a WC-n? Igen, Viki, most tényleg lehúztam. Hát, helyesen cselekedtünk. Tudod, egy bizonyos kor után, ha beszívsz, az valahogy szánalmas. Ja, biztos. Ez marha jó buli! Sokkal jobb, de sokkal jobb, mint egy bridge party! Szerencsés vagy, Betty. Én a fejemtől csak egy kardigánt kaptam.
Nagyon jó fejem van, és tudod, mi nagyon jó még? A skót viszki. Olyan lágy és illatos, és nem is skót. Tudtad, hogy Sean Connery skót származású? Ő volt a legszexibb Bond. El ne felejtsen felvenni a nyugdíjamat. Imádom ezt a dalt! Gyere, Eta, táncoljunk! Rob, your name's on TV. Acme.